Sziasztok! Itt lennék a Project Jinx skincheck videójával is, aki hát eléggé vadul néz ki, és ő is megkapta ezt a fehéres kis szerkezetet. Hát nem is tudom, hol kezdjem. Egyszerűen odáig vagyok a Project skinekért, a második kedvenc skin családom. És hát akkor a hazateleportálást, amit egyébként valószínűleg láttatok, mert ezek elég gyorsan kikerülnek az adott érkező skinekről. Úgyhogy hát Jinx kapta ezt a lila per kék színárnyalatot, amely egyébként az alapskinre is, tehát alapskinben is jellemző rá. Úgyhogy nézzük is a képességeket. Hát amikor a bum-bummal van, a kis gépfegyverével, akkor ez így néz ki. Ugye egy picit világos kék, vagy akár a fehér szín kis lövedékeket bocsát ki magából, ami hát szintén elég látványos, és lehet, hogy kicsit elfogultan fogok fogalmazni. Na és akkor halszárka, viszont egy picit ugye nyilván nagyobb robbanást okoz. De ezek a vonalak, ezek a nagyon-nagyon-nagyon szeretem ezeket a Project skineket. A V-képesség, ami talán a leglátványosabb. A rúr színből átmegy és összeszűkülve egészen látványos. A kis csapdák, illetve a jelző. Ez a kis, hát nem is tudom, hogy minek mondható. Hát ilyen kis Project Raptorok. Jó, mindegy, a gondot kiírom a kezdőbetűmet, de mindegy. És a Mega Super Inferno akármi bomba, ami a halálos rakéta, ami hát kicsit sem csalódás, elképesztően jól néz ki. Persze picit így nehéz lekövetni, nem is tudom, hogy csinálják a profik. Úgyhogy nagyjából a Project Jinx ez így néz ki. Gyorsan elküldöm meghalni. Vegyem a drága szívét. A zoomoláshoz óvatosan kell, mert ki tudja, hogy melyik ugrik nagyot. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videómat. A következőkben találkozunk. Sziasztok!